Jött egy csomagunk, megnézzük, hogy egybe van-e. Nagyon izgatottak vagyunk. Elég nehéz kibontani. Te becsomagoltál. Igaz a szerencse. Le is ülök, mire ezt kibontod. Te is neki ülsz? Nem csak kinéztem. Mosolyogj a kamerába. Nem fér bele a fejed. Nem baj. Ezt még pattogtatni. Jajjaj. Ez egy kicsit benyomódott. Aha. Az átok. Ja, pont nem is azt veszem. Az mi? A része. Szörög? Nem. Na, add ide. Ja. Olyan anyád. Ja, de amúgy mutasd meg, hogy mi ez. Fényképezőgép. Kicsit hátrébb mész vele, és akkor úgy. Gyönyörű. Nem akarom széttézni. A doboz, ez egyben van? Tudod mi a hiba? Mi? Ja, kaptuk hozzá. Majdnem megijedtem, hogy angol töltője lesz. De hát ez az adaptere? Adapter. Ah. Hogy nem tudjuk feltölteni. Hozzá CD, biztos hasznos. Most élőben láthatja majd én, hogy lejted. Nagyon könnyű. Nincs benne az aksi még szerintem. Vagy videóban mondok hülyeségeket? Nem, tényleg nincs benne. Jó, nem mondok hülyeségeket. De akkor is nagyon könnyű. Hát még Ja. nincs rajta. Tedd le, ne az asztal szélére. Olyan jó. Ez lesz a páncsa szerintem, mert nagyon sárga. Féle van. Jó. Újabb angol töltő? Aha. Az a töltője. Ja, nem. Ez a tévére Aha, kötött aha. le. Vagy nem tudom, van mire. Itt van az aksi. Itt a töltő. És ez valami. Ja. Biztosan része. Igen. Mindegy, ez ebbe volt. Nem keverjük össze.